A Balaton a kerékpárosoké is, és bőven lenne mit fejleszteni a Balaton körüli kerékpárút hálózaton. Például ez egy konkrét probléma, hogy nem lehet mindenhol kerékpárral megközelíteni a partszakaszt, nem építették ki a kerékpárutakat, pedig tekerés közben nagyon-nagyon jó lenne, hogyha lehetne élvezni a Balaton nyújtotta táj szépségeit. A másik probléma pedig, hogy nem lehet lejutni Budapestről kerékpárral a Balatonra. Igenis lennének olyanok, akik elég sportosak ahhoz, hogy akár 100 kilométert is tekerjenek és lejussanak Budapestről a Balatonra, de nem építették ki ezt a kerékpárutat. Hosszú évek óta késik ez a fejlesztés, pedig ez egy konkrét kormányzati ígéret volt korábban.